Sziasztok! Üdv! Arról szeretnék beszélni, hogy szinte minden nárcinak megvan a saját technikája, taktikája. Hogy hogyan alázza meg a párját. Most ugye nem mindegyik narcisztikus egyforma. Az énekszemnek például a kedvence az az volt. És igen, ezen most már csak mosolyogni tudok. Hogy ő mindig megkérdezte, hogy mi a véleményem. Bármiről is. Tehát, hogyha ő elhatározta azt magában, hogy tőzsdézni akar, mit szólok hozzá. Vagy aukciós oldalakon vásárolni, olcsón, azonnal eladni. És ugye ezek csak példák. És ugye átgondoltam a dolgokat, például mint ezt a tőzsdézést. És csak annyit kérdeztem tőle, hogy mondd, te mennyire értesz a tőzsdéhez? Ugye tiszta izgalomba volt, és én nem akartam lerombolni ugye az ő örömét. Elnézést, szokás szerint kiesik a fülemből. De próbáltam józan ésszel gondolkozni. És itt tágra nyílt szemekkel rám nézett, és annyit mondott, hogy nem lehet nehéz, csak hülye meg tudja csinálni a szerencséjét. De mondom, nagyon sokan éveket tanulnak, és gyakorolnak, hogy tudják, mit, mikor kell eladni, vagy venni. Mit kell figyelembe venni, milyen jelekre kell figyelni. Ugye én nem értek a tőzsdéhez. De azért láttam egy csomó filmet, ami erről szólt. És nem kéne tapasztalat hozzá. És ő ezt teljesen úgy fogta fel, pedig mondom, abszolút nem, de rossz szándékkal mondtam. És ezt teljesen úgy fogta fel, hogy én őt hülyének nézem. És nem bízok benne, és hogy nem tudom, nem tudok
vele együtt örülni az új ötletének, és hogy nem támogatom. És mondtam neki, hogy én nem az, hogy nem támogatlak, csak próbálok józan észre gondolkozni. Mondom, a tőzsdézés az egy komoly üzlet. Vagy következő, vagy a póker, hivatásos pókeres lesz. És nem tudsz pókerezni? Hát valamennyire igen. És mondom így, hogy akarsz hivatásos pókeres lenni? Hogy akarsz így odaülni a nagy asztalhoz? A nagy fejesek közé? És de ugye ő ezeket mind beképzelte magának, hogy ő ugye könnyű pénz, és minden sikerülnie kell neki. És azért ezek azok komoly dolgok. Rettentő sokat lehet bukni. Mind a tőzsdézéssel és a pokerezéssel. És fölöslegesen annyi pénzünk nem volt, hogy elinduljon, hogy aztán veszítsen. És ugye ezt is rossz néven vette. Akkor megint nem támogatom, szabotálom, nem hagyom érvényesülni. És hiába mondtam neki, hogy én csak képésszel gondolkozok. Tehát nézd a képességeidet is. Vagy a másik. Mindig volt neki valami ötlete. És ugye mindig megkérdezte véleményemet. Na de nem is azért, hogy megfontolja azt, amit én mondtam, és gondolkozol rajta, hanem azért, hogy visszakézből visszautasítsa, és lényegében, hogy el tudjon engem küldeni a francba, hogy lehetsz ilyen hülye. Hogy mondhatsz ekkora hülyeséget? Nem vagy normális. Soha nincs egy jó ötleted. Nem is értem, miért kérdezlek. És ugye, így a nem tudom, hanyadik eset után mondtam neki, hogy jó, hát akkor ne kérdezz többet. Jó, nem is fogok. Oké. Eltett 2 nap, és jött megint. És amikor megkérdezett, én már csak annyit mondtam neki, hogy nem tudom. Ugye nem azt a reakciót váltotta ki belőlem, amit megszokott előtt.
hanem csak így ennyivel berendeztem, hogy nem tudom. És ugye a körülbelül a tizedik, nem tudom, után meg már az volt a baja, hogy ő akármit kérdez tőlem, mindenre azt mondom, hogy nem tudom. És így elnéztem így halálnyugisan, és csak annyit mondtam, hogy miért, amikor mondtam, nem volt jó. Mondom, most azt mondom akkor inkább, hogy nem tudom, mert tényleg nem tudom, hogy te mit tartanál jó ötletnek. És nem igaz, hogy te nem tudsz mondani bármit, akármit. Mondom, minek mondjak akármit, ha tudod, hogy úgyis le fogsz húrogni érte. Maradjunk meg a nem tudomnál, jó? Vagy, mondom, ahogy mondtad, többet meg se kérdezel. Mondom, belefáradtam ebbe a játékba. Csinálj, amit akarsz. De ugye ez már a kapcsolatunk végén volt. Tehát ez a mindennapos nem is lejáratás, hanem meg akarta nekem magyarázni, hogy én mennyire hülye vagyok, hogy én semmihez nem értek, semmihez nincs egy szavam, és hogy nem lehet rám számítani. Na hát az énekszemnek ez volt az egyik favorit taktikája. És utána, mint aki jól végezte dolgát, elvonult. És mint mondtam, ugye nem minden náci egyforma. Mindenkinek megvan a saját favorit taktikája, hogy alázzon meg. Ennyit szerettem volna ebben a videóban. Köszi, hogy meghallgattatok. Sziasztok!